nem vigasztal a pénz, sem az üllött éjjelek. Kérlek, mutasd meg, hogyan kell élni nélküled. Ha nem adod a szívedet, csak mondd és elmegyek. Kérlek, mutasd meg, hogyan kell élni nélküled. Erre nem készültem fel, nem tudom, hogy mit tegyek. Máshol ébredek fel minden reggel, az üllött estéken nem találom a helyem. Úgy történt, ahogy kellett lennie. Az úton járok, amit adtál, Istenem. Én nem várom azt, hogy